Minden egységnek bejelentés érkezett. Őrült kisnyugdíjas száguld egy elszabadult szörfdeszkán a természetvédelmi területen. Vörös kód. Kilövése engedélyezve. Szervusztok pajtikák, Fetibá vagyok, ez pedig a Fetiverzum legújabb adása. A mai adásban nem csak a szaposoknak, hanem a sebesség szerelmeseinek is szeretnék kedvezni a legújabb innovációmmal. Ez az innováció nem az én fejlesztésem, de nagyon sok részem volt benne, hogy ennyire kiteljesedhetett. Evezni csodálatos dolog, főleg, hogyha más teszi ezt helyettünk, de az is előfordulhat, hogy megtámad minket egy vérhattyú, és akkor gyorsan el kéne iszkolnunk, de akkor mi van? Hát igen, mi van, én is ezt kérdem. A lényeg, hogy van erre is egy megoldás, ez pedig nem más, mint hogy motorizálni kell a járművet. Ehhez csak 2 csavarbehajtó kell, 2 propeller, fémszárakkal és egy könyvespolc. Valószínűleg könyvespolc fetisista vagyok, előző életemben könyvtáros lehettem. Egyébként Supeller a fantázia neve az új fejlesztésnek. Ha esetleg új nevet vagy frappánsabb nevet tudsz, akkor írd meg kérlek kommentbe. Habár szerintem nem találsz jobb nevet. A szerkezet összeszerelése pofon egyszerű. Tulajdonképpen csak annyit kell tenni, hogy a subdeszkára rárakjuk a könyvespolcot, utána különféle módszerekkel felfogatjuk a könyvespolcra a 2 malterkeverő vagy fúrószárat a propellerrel, és persze kell még 2 elektromos csavarbehajtó, mert ezek adják a szívét, lelkét az egész szerkezetnek. Erre stabilizációs célzattal rátesszük az ülést. A fejlesztést kiegészítem még egy evezővel is, hogyha esetleg a vízen műszaki problémákba ütköznék. Óvatosabbak, ecsetes ellenmozsiát vagy elakadásjelző háromszöget is vihetnek magunkkal az útra. Na, készen állok, csapassuk! Ja, vízre is szükség lenne. Nos, hát pajtikák, ez volt a Fetiverzum mai adása, ahol megismerkedhettetek a Supellerrel vagy Sapellerrel, attól függ, milyen nyelvterületet nézünk. Remélem tetszett a videó. Én igazából nem vagyok teljesen elégedett az eredménnyel, mert azt gondoltam, hogy sokkal gyorsabban fogok suhanni, úgyhogy ha valakinek lenne mondjuk egy helikopterhajtóműve kölcsönbe, akkor azt nagyon megköszönném. Még arra szeretnélek megkérni titeket, hogyha tetszett a videó, iratkozzatok fel, lájkoljatok, taggeljetek, osszatok meg, támogassatok, mert van 9 darab virtuális hörcsögöm, és azokat ugyebár etetni kell. Köszönöm szépen, Fetibá voltam. Hát én azt mondom, hogy szuper volt ez a száguldás, úgy éreztem magamat, mint Anakin Skywalker a Star Trekbe. Az a Star Wars. Sok fejlesztés tulajdonítható nekem, de nem én találtam fel a spanyol náthát. A spanyol viaszt.